És erről fogunk tovább beszélgetni. Jó reggelt, megérkezett Pék Péter. Hát különböző eseményeken lehet ezzel részt venni. Milyen magasról indítják, vagy egyáltalán mekkora az a távolság, amit megtesz az agből, mert nyilván az is fontos, hogy mennyire meredek, mennyire hosszú. Hát ezt igazándiból egy kellemes domboldalról lehetne indítani, de ez kikerülvén mondjuk, hogy az Alföldön is megoldható legyen, ezért most jelenleg egy felfújható rámpáról gurul, ami 7 méter magas. De tulajdonképpen durván 50 méter gurul. De tényleg, hogy reménytelenné tegyem a dolgot, de akkor így végül semmilyen sérülés nem érheti az ember, és igazából kis túlzással azokat csak, akikre ráesik. Tehát ennyire a Gellért hegyről le lehetne. Én mondtam neked, hogy ha a kocsidra ráesik, semmi baja nem lesz. Ne, azon mondom, hogy a Steve-et lökjük le a Gellért hegyről, ha már múltkor itt, vagy ezt a fajtát lyukasztottak? Ezt, igen. Borzalmas. De ez hogy lehet? De miével? Igen. Hát vannak bizonyos súlyhatárok, tehát igazán ez nem akarok rosszat mondani, de ezen múlik. Igen, ennyi volt, és akkor egy nagy lyuk képződött a helyén. De hogy akkor bárhonnan le lehet ezt lökni, ez jó pofa. Tényleg tetszik. Hát végülis PVC anyag ilyen 1 mm körüli, tehát sérülékeny. Tehát a bárhonnan az most. Jó, értem. Persze a Marson azért nem ezzel közlekedünk, de hogy mindegy. Hát a Sziklás hegységen se próbálnám meg. Is lehet. Igen, nem, én mostanában láttam tengeren, hogy a tengeren vannak ott ezek a ugyanilyen kis gömbök, és abban emberkék benne. Hát most az ugyanilyen? nem. Van olyan, hogy egy rétegű gömb, ahol az emberke abban a légtérben helyezkedik el, tehát ráfújják a levegőt. Itt viszont ugye nyitott ez a játék, innentől fogva nincs időkorlátja. Mert amit a vízre tesznek, ott elfogy a levegőidővel. az a nehezítés benne. Egy kicsit lassú. Érjünk át a túlpartra, mielőtt megfúrunk. És ezeket hol lehet praktizálni? De bármelyik domboldalra, hogyha felvisszük a játékokat, hogy egyébként van egy olyan hely, ahová hogyha elmegyünk. Igény esetén visszük bármelyik domboldalra, ez való igaz. És a születésnapi partikra, vagy ilyen egyeztessetek. Volt már rá például a szülinapi parton is, igen. Azt a végül a tóba kötött ki, tehát persze. a tóban kötött ki. Köszönjük. Szívesen.